Dicsértessék. Aprilia, gyorsulási motorkerékpár, ahogy a négerek, réti négerek mondanák, gyorsulási. Na, ő egy RS4-es, ugye, 2012-es környéki szerintem. Nem is ez a heads benne, hanem ugye párhuzamosan csinálok egy hasonló kakit, egy derbi bokorugró, ez meg egy gyorsulási Aprilia, és ugye mindenki azt mondja, hogy AM6-os blokkos, hát ennek semmi köze az AM6-hoz, de egymáshoz sincsen semmi köze, annak ellenére, hogy egy kaptafára gyártják, tehát majdnem, hogy egyforma lehetne ez a két blokk, de nem. Tehát teljesen más, ugye ő benne balansztengely van, amabban meg nincs balansztengely. Itt a váltó is fordítva működik, mint amannál, tehát a váltója is más, meg mindenje is más. Ugye hát relatív ezen önindítón, azon a berúgókar, ezek már csak részletkérdések. Ez a derbi, leülök ide, mert fáradtak a lábaim. Ez a derbi tuningolásra jött ide, gyerekek, tuningolni kell ezt a kis 50 köbcentiméteres bokorugró, de nem is bokorugró, mert valójában ez egy verseny szupermotto. És hozta a gazdia, hogy a gyermeke jól tud motorkerékpár, az a mátra les föl, aztán gyenge neki a gépsárkány, úgyhogy basszunk vele valamit. Ilyet nem nagyon szoktam vállalni, de most mivel idézőjelben holt szezon van, annak ellenére elleptek engem ezek a liba kergetők, tehát van bőven ilyen kis 50 köbcentis nyavaják, Simpson is minden, tehát a Simpsonokat veszik elő az emberek, nem tudom miért, a jövőre való tekintettel, ugye, hogy minden az egekig szökik mindennek az ára, gondolom majd leveszik itt a Isten császárunk leveszi itt a sapkáját, majd azt akkor baj lesz, ugye minden, ami most ársapkás, ugye minden kétszer-háromszoros árba fog menni, gondolom, hogy az üzemanyag is, és ugye ilyen 8-10 éve benne a pajtába állt kismotorokat szedik elő, robogókat, meg minden nyavaját, de borzasztó, tehát van egy Apriliám is, már az injektoros 8 éve át, hát szerintetek mi lesz abból, ki kell belőle dobálni mindent. Na, úgyhogy mit is akartam mondani? Ja igen, egy tanulságos videó. Ezek a csodálatos nagyfordulatú 50 köbcentis nyavaják. Ugye ő is úgy érkezett, hogy láncszettet kell cserélni, irányjelzőt, meg természetesen műszerfalak, az mindegyiknek gáz, meg ugye a hőgomba, ugye, ami kapcsolja a ventilátort, meg minden nyavaja, tehát ilyen apró dologgal érkezett ide, aztán nagy dolog lett belőle. Már ugye mondták, hogy A-Z-ig nézzük át, ő is egy frissen vásárolt motorkerékpár. Lóg a főtengely, mint katyiba a gyerek. De az oldal mozgása az 5 mm. Ennyit, hogyha egyben van a főtengely, a büdös életben nem mozdul. Megmondom, hogy mi van, mert a másiknál is ugyanez volt, hogy ugye 70-es hengert kértek rá, meg mit tudom én. Az ugye, amikor levettem róla a hengert, akkor szembesültem vele, hogy valójában a főtengely eltört. De mondjuk, amikor már deknit levettem, tehát érezhető volt, hogy teljes mértékig, ez jobban lógott, ez centiket lógott, és akár hiszitek, akár nem, ezzel a motorral a 4. szomszéd faluból jöttek, gondolom nyílgázon, eltört főtengellyel, és ideért. Vannak még csodák, tehát a derbi az egy csoda, valóságos csoda. Eltört főtengely, és akkor ki tudja, mert nem friss a törés, ahogy nézegettem, abszolút nem friss a törés, tehát ez valójában itt ugye a főtengely sonkák szétszorultak, és akkor nem simán, mint hogyha elvágnánk, mert ugye akkor el tud forogni egymástól, hanem úgy tört, hogy át tudta adni a hajtás, mert ugye a gyújtás, illetve a másik oldalt ugye a primer meghajtás, hogyha úgy törik, akkor ugye elbír egymástól valójában fordulni, de akkor már szerintem tuti, hogyha nyelezik, akkor szét kell, hogy szálljon a blokknak, tehát ki kell nézni a forgattyús házon a hajtókarnak. Na mindegy, és első
megmozgatásra ez szerintem ugyanez lesz. Most ugye beszéltem a tulajjal, szét kell húzni a blokkot, holott ugye csak irányjelzőre jött, meg lánccserére, meg ilyen kisebb átnézésre, azt ebből a kisebb átnézésből valójában egy full motorgenerál lesz, mert ugye, ha már szétszedem, akkor csak össze kell rakni ezt úgy, hogy szakos legyen. Meg ami még a vicc, megvettem hozzá ahhoz a szarhoz a hengerszettet. De most csak először jártam még így, mert vettem ezekhez hengerszettet. Ugye ez a dolog ennél ugye ez nem AM6, ugye, hogy ilyen külön kis ársapka zárja le ugye magába az égés teret, és akkor erre az égés térre még jön rá ez a idézőjelbeli szelepdekni, de ez nem szelepdekni, ugye maga itt a víz baszás zárná le, és ugye ő nála ez zsírúj. A gyárinál van egy 1 mm-es kiképzés itt az ógyűrűnek, mert ugye ide jön egy ógyűrű az ársapkára, és amikor összeraktam, ugye ez így jön, oda megy bele a gyertya, és ez 1 mm-rel lejjebb van esztergálva. Ezáltal az ógyűrű nem zár, úgyhogy szedtettem szét, még egyszer feltöltöttem vízzel, beindítottam, és itt eresztette a vizet. És ilyen selejtet gyártanak, mi meg vesszük meg is, nem is volt olcsó, tehát ez nem az a 15 000 forintos kategória, hanem az arany középút, mert ugye itt árulgatnak itt márkás dolgokat is, de hát 170-180 000 forint hozzá egy ilyen ugye 70-es szett, mert már hogyha már szétszedjük, akkor már 70-es legyen. De itt első ránézésre ez a henger is szerintem 70-es. Ő is 70-es szerintem. Dudálnak, valaki jött, úgyhogy be is fejezem a videót. Isten meghágjon benneteket, sziasztok!